Sok szeretettel köszöntenék ismételten mindenkit. A mai rész egy picikét Merci specifikus lesz, vagyis hát inkább Mercedes specifikus lesz, mivel annak a részleteit fogom elmesélni, ahogy ezen az autón cseréltem motortartó bakot. Ugye azért csak részben Merci specifikus ez a dolog, mert hát nyilván másik autóban is található ilyen alkatrészt, nyilván nem feltétlen ilyen elrendezéssel, vagy nem ilyen módon kell kiszerelni, de az elv az hasonló lehet. Szóval kezdjünk is bele. Szóval hát először mik voltak azok a tünetek, amelyek alapján arra gondoltam én, hogy szükséges motortartó bakot cserélni ezen az autón. Elsődlegesen az, hogy hát egy olyan jó hónappal ezelőtt észrevettem az autón azt, hogy amikor alapjáraton járt, akkor egy picit mintha változott volna a hangja, és emellett tehát sokkal mélyebb, ilyen zörelyesebb, morgósabb hangja lett, illetve mintha jobban rázta volna a karosszériát. De ez, tehát maga ez a rázkódás nem ez volt, ami olyan szignifikáns volt, inkább a hangján lehetett jobban észrevenni, valamint akkor, amikor hát egy bizonyos előfeszített állapotban, leginkább rükverc hátramenetbe téve, féken tartva az autót lehetett hallani ugyanezt a hangot. Én az a korábbi autómon, ami egy 2.11-es volt, azon is cseréltem motortartó bakot, hasonló tüneteket tapasztaltam akkor is, csak annyi volt a különbség, hogy az autó a manuális váltós volt, és ebből következtettem arra, hogy motortartó bakokat kellene cserélni. Diagnosztikai programmal le lett egyébként ellenőrizve maga az injektoroknak a szabályzása, hogy esetlegesen nem az okozza a problémát, tehát hogy valami ilyen befecskendezési jellegű probléma áll fenn, és ezért olyan rossz a hangja az autónak alapjáraton, de ilyet nem lehet. Hibajelet eleve nem mutatott az autó, ellenőrizve az értékeket pedig nem lehetett ilyen jellegű hibát tapasztalni. Most ennél az autónál ezeknek az alkatrészeknek a cseréje egy picit macerásabb, mint egyébként a 2.11-esnél. Most ami volt nekem 2.11-es, ugyanúgy 2.2-es dízelmotor, tehát ez a sor 4-es hosszában elrendezett motor, ugyanúgy, mint ennél, viszont ezen kicsit több a segédberendezés, jobban kitölti ezt a motorteret, ezáltal nehezebb hozzáférni. A vezető oldalival semmi probléma nincs, az viszonylag könnyen kiszedhető, viszont az utas oldali az problémásabb, ugyanis ott a részecske szűrő, tehát a leömlő után, kipufogó leömlő után lehet látni, vagyis a turbó után lehet látni, van elhelyezve a részecske szűrő. És emiatt ez olyan közel helyezkedik el, vagy olyan közel fut a motortartó bakhoz, hogy nem lehet ugyanabba az irányba kibuktatni a motort megemelve a motortartó bakot, de ennek a részleteiről majd később. Szóval maga a szerelésnek a folyamata, ugye az elv ugyanaz, mint a 2.11-esnél volt, tehát csavarokat a motortartó bakokon meg kell lazítani. Ugyanúgy fölülről egy csavar fogja a motorral összekötő, hát konzolhoz, elemhez, összekötő elemhez, mind a két oldalon, ott fogja egy hosszabb csavar, alulról pedig a bölcsőhöz, az első bölcsőhöz fogja kettő rövidebb csavar. Ezeket kell kilazítani, de olyan sorrendben érdemes egyébként, tehát hogy azon egyik oldalon, amelyiken először vesszük ki, azon az összeset érdemes meglazítani nyilvánvalóan, illetve amelyiket még nem akarjuk akkor kivenni, tehát egyszerre szerintem nem érdemes egyébként a kettőt kivenni, tehát az egyik oldalon mindig csak
meglazítjuk a csavart valamennyire, hogy tudjon valamennyit játszani, vagy úgymond mozogni a motor, miközben emeljük, tehát könnyebben igazodik, nem magát azt a motortartó bakot feszíti, illetve amikor tesszük majd vissza az ujjat, akkor jobban, tehát minek által az egyik vége az fixen fog, vagy le lesz fogadva a pozíciójához, így a másikat is könnyebben visszavezeti a helyére. Tehát könnyebb össze találni a meneteknek, furatoknak, a csavarokat behelyezni a menetekbe, stb. Szóval én a vezető oldali motortartó bakkal kezdtem, mivel az volt könnyebben hozzáférhető. Tehát ott az összes csavart meglazítottam. A felső csavar egy picit problémásabb, főleg azért, mert nekem nincs olyan, tehát egy 16-os fejű csavarfog, tehát 16-os kulcs szükséges a csavarhoz, hogy ki lehessen lazítani, tehát nekem szabványos csillagvillás kulcsom van, és viszonylag szűk ott a hely ahhoz, hogy ezt le lehessen lazítani. Sikerült egyébként, tehát nem olyan eszeveszetten van meghúzva, meg lehet lazítani, egy picit erőlködősebb a dolog, ha az embernek van rá jó szerszáma, tehát mondjuk egy olyan 16-os csillagkulcs, ami hosszabb szárú, azzal könnyebb lehet, bár ez egyébként pont ha hosszabb a szára, az pont a másik oldalon okoz hátrányt. Egyébként meg lehet egy olyan módszerrel is lazítani, hogy a kulcsot magát ráhelyezzük ugye a csavarra, a csillagkulcsot, és a bölcső, valamint a kulcs közé egy feszítő vasat, vagy simán egy vascsövet behelyezve feszítő erőt fejtünk ki, és így meg lehet sokszorozni azt az erőt, amivel próbáljuk kilazítani a csavart. Lényegesen könnyebb is egyébként, de kézzel is ki lehet lazítani, én is kézzel lazítottam ki. Nem kell sok menetet hajtani a csavaron ahhoz, hogy kézzel is lehessen tekerni. Leginkább attól függ ez, hogy mennyire feszül a csavar annak a konzolnak, ami összeköti a motorral. Ki lehet hajtani, majd ezt követően jön az a rész, hogy meg kell emelni a motort. Ez lényegesen problémásabb abban az esetben, amiben mondjuk én voltam, hogy nincs egy ilyen motoremelő eszköz, vagy egy zsiráf akár, mert ugye ezen a motoron, ha a motorburkolatot levesszük, akkor vannak olyan pontok, amihez lánccal hozzá tudjuk kötni, és meg tudnánk emelni magát a motort, vagy egy pneumatikus emelővel alulról, tehát olyan, amivel mondjuk váltókat szoktak levenni, stb. Azzal is meg lehetne emelni. Ugye itt a probléma az, hogy még a 211-esnél ugye ott a karter az alumínium. Azon eloszlatva az erőt, tehát ott az emelő és a karter közé téve egy fadeszkát, stb. Ami elosztja a terhelést azon az alkatrészen, azzal meg lehetett oldani, hogy megemeljük a motort. Na most itt ez nem lehetséges, meg lehet próbálni, nem tudom, hogy problémát okozna, de ugye ez műanyag karteres, én nem mertem ugyanezt a metódust választani, kerestem egy másik lehetőséget, és hát kinek milyen emelője van, a Mercinek, tehát ennek a saját emelőjét, saját márkás emelőjét használva emeltem én úgy meg a motort, hogy aknán állt az autó, és egy deszkára, ugye deszkával van befedve az akna, amikor nincs használva, akácdeszkákkal. Az egyik ilyen akácdeszkát tettem föl a helyére, és arra tettem rá az emelőt pedig a váltó és a motornak az összekapcsolat, tehát a csatlakozásánál alul van két csavar, ahol összekötődik, ott azokon a pontokon meg lehet emelni, ott kellőképpen merev az anyag ahhoz, hogy ezt kibírja, viszont arra is oda kell figyelni, hogy ott futnak el a váltónak, legalábbis ennél a típusnál, ugye ez a 7 gangos automata, ott fut el a hűtőköre lényegében, illetve, hogy ne sértse meg az emelés közben az emelő a váltónak az olajteknőjét.
Ezen az adott ponton meg lehet emelni a motort, kell is emelni, arra kell ügyelni, hogy az autó jól legyen rögzítve, tehát hogy ne tudjon a karosszéria mozogni, a motor az így is fog mozogni nyilvánvalóan, illetve hogy az alátámasztási pontok azok egy síkba essenek minden irányból függőlegesen, tehát hogy minden irányból nézve az a pont, ahol az emelő emeli magát a motort, illetve az emelőnek a talpa, ahol támaszkodik, az is egy vonalba essen, illetve oldalirányból is egy vonalba essen az egész. És akkor nem lesz olyan jellegű probléma, hogy az emelés során ugye kibillen az emelő a motor alól, stb. Ugye azt eredményezné, hogy ugye visszaesik a motor, ez ugye akkor probléma, amikor már kivettük a helyéről a motortartó bakot, és nincs benne a másik. És ha kellőképpen magasra emeltük, abban az esetben ki lehet már venni a motortartó bakot, legalábbis a bal oldalit, ki lehet buktatni, ki lehet cserélni az újra. Érdemes az újat úgy behelyezni, hogy ennél a típusnál nyilván az is hozzátartozik, tehát hogy a motortípus is befolyásolja magát a folyamatot, tehát ez az OM651-es motor. Ennek esetében a vezető oldali motortartóbakon nincsen hővédő lemez, ebből a szempontból könnyebb visszatenni, tehát visszabuktatjuk a helyére a motortartóbakot. A felső csavart érdemes úgy behelyezni, hogy amennyire tudjuk kézzel lehetőleg a helyére is húzni, mivel az alsó két csavarnak ahogy a furat ki van képezve, nem is igazán a furat, amiben a furat ki van képezve, tehát az a része az kúpos, és az pont azért van, hogy amikor helyezzük vissza, az bevezeti a furataiba ezeket a kúpokat, tehát sokkal könnyebben a helyére talál ezzel a módszerrel. Tehát amennyiben meghúztuk a felső csavart, kézzel vissza is engedhetjük a motort, majd ezt követően vissza lehet helyezni az alsó csavarokat, azokat így meg is lehet húzni, hiszen azok már terhelés alatt vannak, majd ezt követően pedig a felső csavarokat is, amely szintén ilyenkor már terhelés alatt van, és ilyenkor kell ugye a csavart meghúzni. A meghúzás az is egy picit macerás, ugyanabból az okból kiindulva, mint a meglazítás esetében, hogy kevés a hely, nehéz nagy erőt ott kifejteni kézzel, ez is egy jó szerszám szükséges. Ami problémásabb, az az utas oldali motortartóbak, hiszen, amint említettem, ott van a részecske szűrő. Sok videót látni arról, ahogy ezen az autótípuson, vagy éppen C-osztályos Mercedesen ennél a motortípusnál, tehát cserélnek motortartó bakot, azzal a megoldással, hogy lebontják, ugye le kell venni a motorburkolatot, kiveszik a légszűrőt, lebontják a légszűrőházat, és így hozzáférhető maga a részecske szűrő fölülről. Ott van egy felső bilincs, alulról is van egy bilincs, ami a kipufogócsőhöz csatlakoztatja. Viszont hát ugye ezek a nagy hő hatására, illetve az, hogy hát be van burkolva ugyan az autónak az alja, de azért mégis éri pára, egyéb olyan nedvesség, és ezek a csavarok összerohadnak ugye azokkal a betétekkel, amiben be vannak hajtva, és tehát a bölcsőcserénél, ennek az autónak a bölcsőcseréjénél is például csak úgy tudták levenni a csavart, szét kellett flexelni a bilincset, vagyis a csavart kellett szétflexelni, és akkor úgy tudták kiszedni a bilincsből, és tehát egy másikat kellett rendelni hozzá. Nyilván lehet ezt úgy, hogy az ember előre fölkészül az ilyen jellegű, vagy fölméri ezt, hogy ennek milyen állapota van, berendel, beszerez valahonnan ilyen csavarokat, és akkor nincs ilyen gond, hogyha szét kell vágni esetlegesen, akkor ott van helyében a cseredarab.
nem hiszem, hogy olyan nagy tétel, nem néztem utána. Egyébként valószínűleg időben ez a megoldás a gyorsabb, bár megfelelő szerszámmal szintén a felső csavar meglazításának a problematikája miatt szerintem időben talán a másik verzió is ugyanannyi, amit én alkalmaztam. Én nem szerettem volna lebontani a részecskeszűrőt, illetve a légszűrőházat. Leginkább a részecskeszűrő miatt, illetve leginkább azért, mert nekem nem voltak tartalékban ilyen csavarjaim, nem tudtam volna utána összerakni az autót, és én hétvégén csináltam ezt a szerelést. Nem szerettem volna ezzel időt veszteni, vagy azt, hogy ne használhassam a kocsit. Így hát én amellett döntöttem, hogy más módozatot próbálok ennek találni, sikerült is. Mégpedig a bölcsőhöz van egy konzolon keresztül van felfogatva maga a kormánygép. Ezt a konzolt, ezt 6 darab csavar fogja, és ha ezt a konzolt levesszük, a kormánygépet ki lehet a helyéről mozdítani, és ennek következtében rendelkezésre áll elegendő hely ahhoz, hogy az utas oldali motortartó bakot is a motor irányába ki tudjuk buktatni. Hát igen ám, annyi benne a csel egyébként, hogy én úgy próbáltam meg levenni ezt a konzolt, hogy a motor, vagyis a kormánygépen rögzítő 2 csavart, azt próbáltam először kilazítani. Nem látszik, hogy annak milyen a felső része. Jól meg is volt húzva, próbáltam lazítani, pattant egy marha nagyot. Majd ezt követően lehetett tekerni a csavart, ami viszont furcsa volt, hogy hát hiába tekerem a csavart magát, ugye az nem kezd el kifelé jönni, nem kezd el látszani rajta a menet, stb. Hát megfordult a fejemben a gondolat, hogy esetlegesen beleszakadt a csavar, bár nehezen tudtam elképzelni, hiszen hát 18-as kulcs kellett a csavarhoz, szóval alaphangon egy olyan jó 12-es átmérőjű csavarról van szó, és visszahajtottam, megszorult, ebből már tudtam, hogy nem szakadt meg a menet, és a csavar sem, szóval olyan nagy baj nem lehet. Majd amikor a mellette lévő rövidebb csavarra ránéztem, aminek lehetett látni a felső részét, akkor láttam, hogy a túloldalon anyával van a csavar rögzítve. Ebből következtettem arra, hogy ezeket a hosszabb kormánygépet tartó csavarokat is anya rögzíti. Igen ám, csak kézzel nem lehet ehhez hozzáférni. Úgy hozzá lehet egyébként, tehát hogy valahogy rájátsza az ember a kulcsot, a csillagkulcsot vagy a villáskulcsot, és akkor úgy már ellen tud tartani a csavarnak, ahogy tekeri ki, vagy lazítja föl. És így lehet ezeket föllazítani. Ezt követően a másik 4 darab konzolt tartó csavart is lelazítottam. Ebből a 4-ből 2 olyan, amelyeket anya rögzít, a másik 2 az egy bölcsőbe kialakított menetben rögzül, és lejön a konzol, így kimozdul a kormánygép a helyéről, megvan a hely. Na már most jön a problémás helyzet, ugye meg kellene lazítani a felső csavarját a motortartó baknak. Ugye ez a vezető oldal esetében is problémát okozott. Én ugyanazokkal a szerszámokkal dolgoztam végig, de javaslom, hogy ha van valakinek egy olyan csillagkulcsa, vagy tud csinálni, simán csillagvillás kulcsból is ugye meg lehet oldani, csak reflexeli a villás részét. Ha van olyan kulcsa, amit nem sajnál erre nyilvánvalóan, azzal lehet egy olyan kulcsot kialakítani, amit rátéve erre a baknak a csavarjára, és a bölcső, illetve a kulcs közé feszítő vasat használva, vagy oda feszítve, az kellő erőt lehet kifejteni a meglazításhoz, illetve majd a meghúzáshoz. Egyébként a szerelésnek a részleteiről, arról van fönn videó a csatornán, ha még nincs, akkor lesz.
de ez egyelőre csak csatornatagoknak elérhető, később mindenki számára elérhető lesz. Szóval vissza magához a sztorihoz, úgy lehet meglazítani a felső csavart, hogy megfelelő pozícióba fölhelyezve ugyanúgy a kulcsot egy valamilyen feszítővassal vagy vascsővel, vékonyabb vascsővel oda lehet a bölcsőre támasztani, és úgy lehet feszíteni magát a kulcsot, és így meglazul a csavar. Ezt követően ugyanúgy kézzel ki lehet hajtani, alsó csavarokat meglazítani. Motort, hát én átraktam az emelőt az utasoldali csavar alá, és ott emeltem meg. Lehet egyébként, hogy ugyanabban a pozícióban benne lehet hagyni. Nem mondtam egyébként, ha ki ezt a módozatot választaná, tehát én csináltam az emelő alá. Az emelő alatt volt ugye az akácdeszka, az alá csináltam vágtam 5x5-ös palalécből hát lényegében egy olyan oszlopot, ami átadja az erőt a földnek, tehát a szerelőakna aljára. Így nem kellett attól tartani, hogy a deszka nem fogja kibírni a terhelést, eltörik és bajom esik. Tehát megemeltem a motort, nyilvánvalóan ilyenkor a vezető oldali csavart is ugyanúgy meglazítottam, mint ahogy mondtam, hogy legyen lehetősége azért mozogni a motornak emelés közben, és az emelést követően, tehát ugye közben próbálgatni kell, hogy ki jön, nem jön, addig kell emelni, amíg az ember ki tudja buktatni a motortartó bakot előre, és ott kifér a bölcső, illetve a kormánygép, tehát leginkább a kormány összekötő kar között lesz annyi hely. És ugyanígy be lehet helyezni az ujjat, a visszaszerelésnek a módszere ugyanaz, mint a vezető oldalon, felső csavar a helyére, illetve itt van egy hővédő lemez, tehát úgy érdemes visszahelyezni, hogy helyére illesztjük magát a motortartó bakot, a hővédő lemezt rá erre az összekötő konzolra, majd úgy helyezzük be a csavart, kézzel amennyire bírjuk, helyre tekerjük, majd ezt követően pedig hát ugye kulccsal is lehet egy darabig kézzel könnyen hajtani a csavart, addig hajtani, amíg nincs már hézag a konzol, illetve motortartóbaknak a teteje között, és így visszaengedni a motort, így vissza fog találni a helyére ismételten, és meg lehet húzni az alsó csavarokat. Majd ezt követően, ha azokat meghúztuk, mehet vissza a konzol. Ez viszonylag a felső rögzítő anyák miatt egy picit nehezebb feladat. Érdemes egyébként, ha ezt csillagkulccsal csinálni, beleilleszteni az anyát a csillagkulcsba, a tetejére ragasztani valamit, tehát hogy kapcsolat legyen a csillagkulcs és a csavar vagy az anya között, hogy ne essen ki, mikor lefelé fordítjuk, és akkor úgy a helyére játszani a csavart. Tehát először a helyére igazítani magát az anyát, azt meg tudjuk nézni ott a furaton benézve, hogy jó pozícióban van-e, majd ezt követően csavarral együtt a megfelelő pozícióba igazítani a kormánygépet, és meghúzni, belehajtani az anyába a csavart, úgy, hogy nincs még fönn a konzol egyébként. Ezt azért érdemes megcsinálni, mert legalább akkor egy ponton, tehát akkor már van, ami tartja a kormánygépet, nem nekünk kell ezt kézzel tartani, és utána a másik oldalon már a konzollal együtt tudjuk helyreilleszteni ugyanezt a csavart hasonló módon. Majd ha a kormánygépet rögzítő csavarok a helyükön vannak, ugye, hogyha az egyiket konzollal együtt rögzítettük, akkor az előzőleg, amit a kormánygép rögzítésére használtunk, újra kilazítjuk, helyreigazítjuk a konzolt, betesszük a helyére a csavart, majd ezt követően mehet is helyre a másik 4 darab csavar, és lényegében meg is vagyunk, innentől csak a burkolatoknak a visszahelyezése marad hátra. Hogy mik a tapasztalatok a cserét követően, az autónak a járása azért hát hangra úgy nem változott meg, viszont a belső
maga a vezetési érzet az lényegesen, tehát nagyon lehet érezni azt, hogy sokkal simább az autó, tehát nem lehet olyan jellegű rázkódásokat érezni, mint annak előtte, akár hátrafokozatban, akár alapjáraton, úgyhogy úgy tűnik, hogy bevált maga a csere. Időszerű is volt már egyébként, mert amikor én gondoltam, bár ez a motor ez elég nagyot mozdul indításkor, én akkor mondtam már az akkori tulajának, hogy valószínű, hogy motortartópakot kell majd az autón cserélni. Na hát ez annyira volt sürgős, hogy eddig húzta, egy jó 4 évet kitartott még. Nyilván hozzájátszik az is ugye, hogy valamivel változott azért ennek a motornak a hangja abból fakadóan, hogy ugye az olajnyomás szabályzó szelep az ki lett benne cserélve, tehát lényegesen nagyobb ellenállással működik az olajszivattyú, de egyébként érezhető, tehát még a kormányon is érezhető, tehát nincs az a rázkódás, az a minimális rázkódás, inkább úgy mondom, mert nem arról volt szó, hogy rázta a kezemben a kormányt az autó, hanem magán a futásán, a vezetési élményen érződik az, hogy sokkal simább az egész. Úgyhogy akinek ilyen jellegű problémája van, én ajánlom. Az alkatrészről arról még nem ejtettem szót, én a Nemföldernek a motortartóbakjait választottam azért, mert a másik autóba is azokat szereltem be. Hát internetes fórumokon tájékozódva azt az információt sikerült beszereznem, hogy hát nem feltétlen olyan tartós, mint maga a gyári motortartóbak, de hát ezzel nem igazán tudok én mit kezdeni. Próbáltam gyárit keresni, nem volt elérhető, tehát ami mindegyik ugye megvan a megfelelő cikkszáma, tehát a jó cikkszáma van a Nemföldernek is, ez az autóhoz való, stb. De nem tudom, tehát Mercedes jeles alkatrészt nem hiszem, hogy lehet esetlegesen magától a Mercedes-től, ha lehet rendelni, nem tudom, hogy az magánszemélynek lehetséges-e. Szóval ennyi lett volna ez a kis szereléses videó. A végén azért mindenkinek fölhívnám a figyelmét, bármilyen jellegű szerelésbe fog bele otthon, azt kizárólag saját felelősségre tegye. Az általam elmondottak is csak azt mutatják meg, hogy én hogy csináltam a dolgokat, ez nem azt jelenti, hogy ezt így kell. Lehet, hogy van olyan apró részlet, amire én mondjuk most nem tértem ki, és esetleg fontos azért rá figyelni, csak nekem mondjuk eszembe jutott, másnak nem jutna eszébe, és balesetveszélyhez vezetne, tehát mindig ennek tudatában álljon neki bárki autót szerelni, és nem szakemberrel végeztetni az ilyen jellegű munkákat. Köszönöm szépen mindenkinek a megtisztelő figyelmét, jövő héten találkozunk, szép hétvégét, sziasztok!